Na, szevasztok srácok! Én Mr. Satoma vagyok, elérkeztem nektek egy szombati videóba, aminek a címe vízivás kihívás challenge videó. És akkor most az lesz benne, hogy 1, 2, 3, 4, 5 üvegpohárból 5 üvegpohár vizet meg kell innom, és akkor most akkor nektek srácok visszaszámlálok, úgyhogy 3, 2, 1, go! egy megvan. Kettő megvan. Srácok, harmadik pohár megvan. Mi volt a negyedik pohár? Én most jön a ötödik. Hogyha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot. Hogyha nem tetszett a videó, akkor nyomj egy dislike-ot. Mert még srácok, amit nektek említettem az előző videóban, csatorna bemutatkozó videóban, megemlítettem nektek azt, hogy lesz minden hétvégén, szombat, vasárnap challenge videó kihívások, és ma is volt egy, azaz 5 üvegpohár víz megívása, és akkor már ennyi volt a videó. Még hogyha tetszett a videó, akkor nyomj egy feliratkozást is, meg nyomj egy csengőt, hogyha tetszett a videó. És már ennyi volt. Találkozunk a holnapi challenge kívás videóban. Jó éjszakát kívánok nektek srácok! Szevasztok!